Jaj, fiam, gyere már segíteni takarítani, én takarítok egyedül, vén öreg létemre, tot te létemre. Álljál fel onnan a laptopról, lenézegessé, álljál fel a laptopot, gyere segíteni. Mi az, hogy csak az öreg takarítson? Nem hinném. Mi az, hogy nem hinnéd? Mi az, hogy nem hinnéd? Gyere, aztán álljál fel, hogy segítsél takarítani. Letakarítom már itt is, nehogy itt szóba kerüljön, hogy milyen poros helyen laptopozol. Na, szóval, kisfiam, megkértelek valamire. Megkértelek rá, hogy álljál fel, hogy segítsél takarítani. Egyébként sohasem takarítottam egyedül, mindig segített nekem a Magdus. Kit érdekel? Mi az, hogy kit érdekel? Akkor legalább volt segítségem, én meg itt a nyugdíjas létemben takarítom a hülye laptopodat, meg a hülye asztalodat. Álljál fel, vagy most már rájöntök a laptopodra. És fel, mint esze. Mi kézzel magáról? Mi az, ami kézzel magáról? Nem, pss. Meg kell csinálni, meg kell leönteni ezt a szar laptopot, ez egy nagyon drága laptop. Nem érti? Ez egy érték. Maga meg leöntötte, idióta. Nézd, mit csinált. Véletlen volt. Véletlen volt, ne haragudjon. Mi az, hogy ne haragudjak? Leöntötted a laptopot, te nyomorék. Na húzzál innen ki, aztán kint takarítsa, állja van belőle, hülye tróger. Bén tatter, menj innen, itt van a tucod is. Takarodjál innen.